Hírek helyből. Friss információk naponta hiteles forrásból. Átadták a Pandurfalut, nagy turisztikai projekt, rendőrségi felhívás. Köszöntöm a hallgatókat, 2014. augusztus 14-e, 13 óra van. A Bajai Rádió legfrissebb híreit Ozorai Bálintól hallják. Augusztus 13-án átadásra került a Pandurfalu ökopark a Nagy-Pandur szigeten, mely a Baja Fesztivál város turisztikai háttér infrastruktúrájának komplex fejlesztése elnevezésű projekt része. Fercsák Róbert megnyitó beszédében kiemelte, mint minden fejlesztési munka, így ez is a bajaiakért, a városért és az ide látogató vendégekért készült. Rengeteg ember fáradozik azon, hogy a közeljövőben újabb csodálatos átadók részesei lehessünk. Hamarosan elkészül a gyalogos és kerékpáros híd, átadásra kerülhet a turisztikai központ, megszépül a strand és felépül a strandház, valamint új nézőteret kap a víziszínpad is, hangsúlyozta Fercsák Róbert alpolgármester. Nagy nap volt Baja város életében, amikor kiderült, hogy munkánk gyümölcse beért, és megnyertük nagy turisztikai beruházáshoz nyújtott pályázatunkat. Természetesen ez az út eleje volt, melyet rengeteg ember szorgos és fáradhatatlan munkája követett, és követ a közeljövőben. Egy újabb mérföldkőhöz érkeztünk, hiszen átadhatjuk önöknek a Pandurfalu ökoparkot. Szeretett városunk az elmúlt 4 évben örök mozgásban, fejlődésben van. Megnyitottuk a Bácskai Kultúrpalotát, mely mára a környék kulturális fellegvárává nőtte ki magát, megújult és megszépült a belváros, fölépült az új víziszínpad, a Közép-Európában pár nélküli 3D-s vetítésű szökőkúttal, útjára bocsájtottuk a csodálatos Baja Fesztivál sorozatunkat, színházunkban immár 3. alkalommal mutatunk be operát, világhírű mesterkurzusok színhelye városunk, otthont adunk Magyarország egyik legnagyobb és legszebb szabadtéri színpadának, és még sorolhatnám. Bajaiként, mint minden bajai ember, együtt élünk a természettel. Egy olyan városban, ahol a víz együtt él velünk, ahol nap mint nap a Súgó vagy a Duna partján sétálunk, ahol egy karnyújtásnyira a Gemenc páratlan szépségű erdeje és élővilága nyújt nekünk, bajaiaknak és az ide látogató turistáknak fejlődést. Most egy ilyen városban még nagyobb öröm átadni egy olyan létesítményt, mely egyszerre nyújt kikapcsolódást minden korosztály számára. Kikapcsolódást és ezzel együtt ismeretanyagot. A velünk és körülöttünk élő természet megismertetése fontos, hiszen mi is ennek az örök körforgásban lévő csodának a részesei vagyunk. Olyan hely született városunkban, ahol a családok együtt kapcsolódhatnak ki, ahol mindenki minden érzékszervével megtapasztalhatja a természet csodáit. Az úton vagyunk, de nem értünk a végére. Rengeteg ember fáradozik azon, hogy a közeljövőben újabb csodálatos átadók részesei lehessünk mindannyiunk örömére. Hamarosan elkészül a gyalogos és kerékpáros híd, átadhatjuk önöknek és az ide látogatóknak a turisztikai központot, végigkerekezhetnek az új kerékpárutakon, megszépül a strand és felépül a strandház, de új nézőteret kap a felújított víziszínpad. Ezen munkák mind önökért, bajaiakért, a városért és az ide látogató vendégeinkért készülnek. Hiszen a mi feladatunk az, hogy az önök életét szebbé, jobbá, környezetünket pedig élhetőbbé, igényesebbé tegyük. A nagy turisztikai pályázat azt a célt szolgálja, hogy a mai kornak megfelelő körülmények között lehessen bemutatni Baja különleges természeti környezetét. A Nagy-Pandur szigeten felépült a Pandurfalu, mely egésznapos programot biztosít az ide látogatóknak. Ez a falu gyakorlatilag egy ökopark, ahol többek között kilátó, mezitlábas park és a város és szűkebb környezetének jellegzetességeit bemutató tanösvény található. Zsigó Róbert államtitkár szerint nagyon fontos, hogy olyan beruházások legyenek és olyan fejlesztésekre költsenek, amelyek hasznot hoznak a városnak. Nagy közös munka ez. Sokáig küzdöttünk, meg kellett hozzá megfelelő tervet. Olyan tervet kellett, és dolgoztunk ki, leginkább a kollégák, amelyik támogatásra érdemes. Ugye ez nagyon fontos, hogy olyan beruházás legyen, olyan fejlesztésekre költsünk több milliárd forintot, amelyek hasznot hoznak a városnak. Ez kifejezetten egy ilyen nagy turisztikai projekt, 5 ilyen alpontból vagy fejlesztésből áll, és hogyha az egész elkészül, akkor az idén, reményeink szerint elkészül az egész az idén, akkor jövőre a bajaiak érezhetik a hatását, hogy többen jönnek, ki tudjuk használni az idegenforgalmi lehetőségeinket. Azért is fontos ez egy hosszú folyamat, hogy évekkel ezelőtt kezdődött az előkészítése, nem folytatódik tovább, mert ezek a létesítmények
események azért készülnek, hogy minél többen mondjuk kijöjjenek ide és főzzenek egy jó halászlevet, együtt tegye meg a családostól, vagy ahogy alpolgármester is mondta, osztályok is jöjjenek ki, nézzenek körül, tehát ki tudjuk használni a lehetőséget. Ez egy hosszú folyamat, reményeink szerint minél előbb egyre többen fogják azt gondolni, hogy megérte az a munka, amelyet elvégeztünk. Rádóczy Valéria, a Bajai Önkormányzat városfejlesztési és vagyongazdálkodási irodájának vezetője ismertette az ökofalu kialakítását, valamint elmondta, hogy a nagy turisztikai beruházás 2 milliárdos fejlesztéséből az ökofalu egy 182 millió forintos beruházás rész. Rádóczy Valériát hallják. A bejáratnál van egy közel 370 négyzetméter alapterületű pihenőépület, amelyből kinő egy 5 szint magas kilátó, amiből megcsodálhatjuk a környék növény- és állatvilágát. Ezt követően pedig az 1,3 hektáros területen egy tanösvény lesz fölépítve, 7 ponttal tulajdonképpen. Ezen a 7 ponton információs táblák vannak, ahol szintén megismerhetik az ide látogatók a Bajak környékére jellemző növény-állatvilágot. Az épület mellett bográcsozó helyek vannak, majd a Marketing Kft. Fogja biztosítani a hozzájuk tartozó felszereléseket. A gyerekek játszhatnak. A tanösvény az úgy van felépítve, maga az út, egy mezitlábas útvonal tulajdonképpen, több természetes anyag egymás után különböző hosszokban került lerakásra. Az ökopark attól is ökopark, hogy a térvilágítás az megújuló energiával készült. Keresi a rendőrség azt az ismeretlen járművezetőt, aki augusztus 11-én kora reggel Baja közelében feltehetőleg összeütközött egy kerékpárossal, majd segítségnyújtás nélkül a helyszínről távozott. A Bajai Rendőrkapitányság közlekedés rendészeti osztálya 03020/1377/2014 bűnügyi számon segítségnyújtás elmulasztás büntet elkövetésének gyanúja miatt ismeretlen tettes ellen indított büntetőeljárást. A rendelkezésre álló adatok szerint augusztus 11-én 5 óra 30 perckor Baja külterületén az 55-ös számú főút és Baja-Mártonszállás között vezető Aligvárdi úton, a Baja második körzet Tanya 308/1 szám előtti úttestrészen egy ismeretlen személy az általa vezetett ismeretlen járművel Baja-Mártonszállás felől az 55-ös számú főútvonal irányában közlekedett. Egy balra ívelő útkanyarulatban hátulról nekiütközött az előtte vele azonos irányba közlekedő kerékpárosnak, aki az ütközés következtében egyensúlyát elveszítve az útmenti bokrosfás árokba esett. Az elsődleges orvosi vélemény alapján a kerékpáros 8 napon belül gyógyuló könnyű sérülést szenvedett. Az ismeretlen jármű vezetője megállás és adatainak hátrahagyása nélkül a helyszínről ismeretlen helyre távozott. A Bajai Rendőrkapitányság kéri, hogy aki látta a baleset bekövetkezését, vagy az ismeretlen szeméről, illetve az általa vezetett gépjárműről bármilyen információval rendelkezik, tárcsázza a nap 24 órájában hívható 06 76 513 356-os telefonszámot, illetve névtelensége megőrzése mellett tegyen bejelentést az ingyenesen hívható 0680 555 111-es telefontanú zöld számán, illetve a 107 vagy a 112 segélyhívó telefonszámok valamelyikén. Sporthíreink következnek. Köszöntöm a hallgatókat! A csütörtöki rendkívüli testületi ülés elején köszöntötték Vereckei Zsoltot, aki vasárnap Európa-bajnoki ezüstérmet nyert a paralimpiai úszók eindhoveni kontinens viadalán. A Spartacus úszója valamivel több mint 40 másodperc alatt teljesítette az 50 méteres hátúszószámot, egyedül egy brit versenyző tudott gyorsabb lenni nála. A 3-szoros paralimpiai bajnok sportolót kérdeztük a tapasztalatairól. Mindenféleképpen érem volt a cél, reális esély az ezüstre volt. Meglepődtünk, a brit versenyző az nagyot úszott, az elég jól javított a londoni paralimpiához képest. Meglepő volt, hogy bekerült hozzánk egy orosz fiatal versenyző, ő is nagyon jót úszott, török versenyző is nagyon jót úszott, úgyhogy voltak meglepetések. Meg voltunk elégedve, jó volt. Amit úsztam, ez a
a 40 körüli idő, ez jó. Hát lesz majd, úgy néz ki, egy edzőtábor novemberben, majd Amerikában, Miamiba. Lehet, hogy arra elmegyünk majd, de az idei év az most már így a fő versenyünk, ez az Európa-bajnokság. Zsolti mindösszesen 3 hónapos felkészülést követően utazott ki az EB-re, így még biztosan marad benne néhány tized. Ezt edzője, Pass Ferenc is megerősítette. Időeredményben én megmondom őszintén, nem vártam ilyen jót, meg kicsit meglepődtem én is, hogy majdnem sikerült a 40 másodperc alá lejutni, úgyhogy én nagyon elégedett vagyok, és nagyon örülök, hogy ez így sikerült. Még egyszer mondom, nem elsősorban az éremnek, mert azt azért bekalkuláltuk, így az előzetes esélyeket látva, hanem az időeredmény az, ami nagyon jó. Közel sem készültünk olyan keményen, mint a paralimpiára. Megmondom őszintén, hogy a paralimpia után kapott a Zsolt egy év pihenőt, a tavalyi világbajnokságon nem is vett részt. Elvileg van edzőtábor is majd novemberben, illetve itt az ősszel kilátásban van egy moszkvai verseny. Ősszel tehát edzőtábor és verseny is szerepel a tervek között. Ezek voltak a sporttal kapcsolatos legfrissebb információk. További jó rádiózást kívánok! Önök Hírek helyből című hírműsorunkat hallották, látogassanak el honlapunkra, a www.bajairadio.hu-ra. Köszönöm a figyelmüket, a felelős szerkesztő Tamás Anna nevében is. További jó rádiózást kívánok, viszonthallásra! Készült a Médiatanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. Bajai Rádió, a város rádiója. 89.8